A Magyar Zeneháza legkísérletibb terében vagyunk szerintem, és egyben leginnovatívabb terében is, a Hangdomban. A Hangdom előélete ugye 1970-ben megy vissza, amikor is Karl-Heinz Stockhausen tervére megépítették az első hangdomot. Ehhez képest most 50 évvel később itt van 27 darab magassugárzó és 4 darab mélysugárzó. Ezt pedig kiegészítve, ami az evolúcióját mutatja a hangdomnak, az, hogy van egy félgömb alakú kupola, és belül ennek minden része vászon, ahova bárhova tudunk vetíteni. A sokcsatornás rendszer igazából 2 lehetőséget biztosít számunkra. Van az úgynevezett point-to-point, amihez az kellett, hogy elmentünk egy hatalmas térbe, ahol minden egyes hangszert külön-külön vettünk föl, és az egyes hangszereket pedig direktbe a külön hangszorokhoz csatoltunk. Legtöbbször ugyanakkor az Ambisonics formátumot használjuk, ami azt jelenti, hogy kreálunk egy virtuális teret a hangszorok segítségével, és ott bárhova tudjuk helyezni a hangot. Az audio mellett ugye itt van a vizuális tartalom. A mostani felállás szerint 8 darab projektor van a térben. Ennek a 8 projektornak az összessége fedi le ezt a félgömb alakú felületet. Hetente kalibrálnunk kell azért, hogy ezek a projektorok együtt ki tudják adni ezt a félgömb felületet. Ide bármikor tartalmat készítünk, azt eléggé specifikusan ide kell tervezni. A legotthonosabban azok a művészek mozognak ezen a területen, akik a generatív vizuálanyagokat hozzák létre, ilyen virtuális képi anyagokat készítő szoftverekben, mert ugye azokat a tartalmakat, amik korábban mondjuk egy ilyen 16:9-es vagy 4:3-as képernyőre készültek, azokat így nagyon nehéz lenne ide adaptálni. Például most van a Csoma kaleidoszkóp anyag Szemző Tibortól, és azt egy Super 8-ason vette fel, tehát ott fel volt dobva magasan a labda, hogy azt hogy rakjuk ide. Ezért is jött az a döntés, hogy készítünk egy ilyen kaleidoszkóp jellegű dolgot, tehát ahol lehetett, duplázzuk vagy 4-szerezzük a képi anyagot. Igyekszünk más diszciplinákat is a hangdomba bevonni, mint például a képzőművészetet. Így került a hangdom vásznára akár Boschnak a Földi gyönyörök kertje is, vagy Csontvári képei, amely megint csak egy másik nagy feladat, mert megpróbáljuk úgy adaptálni ezeket a tartalmakat, hogy ne változtassunk a jelentésén, és ugyanúgy átjöjjön az, amit szeretne a művész, de ugyanakkor az ember, vagyis a látogató olyan részletesen bele tud menni a festménybe, ahogy ezt máskülönben nem tudná megtenni. Domlive-nak igazából az volt az alapkoncepciója, hogy mint egy mozi kicsit úgy működik napközben, tehát fél óránként mindig más vetítéseket tudunk megnézni, viszont mindig van egy olyan nagy esti esemény minden hónapban, amikor bemutatunk valami újat, ami utána később tovább él és moziszerűen megtekinthető a házban. A Domlive esemény alatt viszont itt vannak az alkotók, itt vannak a művészek, és eközben meg is nézhetjük magát a végeredményt először. A zenepedagógiai foglalkozásainkat is próbáljuk összekapcsolni a hangdom különböző vetítéseivel, ilyen például a hangdom foglaló foglalkozásunk, ahol azt nézik meg, hogy a különböző elemekből, hangokból hogyan áll össze a zene, és ezt meg tudják tekinteni egy konkrét vetítésben is, és aztán ezt ki is próbálják élő zenével közösen. Nagy hangsúlyt fektetünk az oktatási intézményekkel való együttműködésekbe is. A Zeneakadémia az elektroakusztikus tanszékének a hallgatói például a tanterv keretén belül járnak be és készítenek hanganyagokat, míg a MOME-nak az animációs szak hallgatói otthon virtuálisan hozzák létre az anyagokat, de ugyanúgy a tanterv részeként. Dolgozunk folyamatosan együtt Berlinben a Universität der Künste, tehát a Művészeti Egyetemnek a hangművészeti mesterkurzusának a hallgatóival is.
Szerintem a legizgalmasabb dolog a Hangdomban, hogy megélni egy ilyen háromdimenziós valóságot, úgyhogy aránylag limitált nézőszámmal. Tehát, hogy itt vagyunk bent 40-en, egy ilyen családias hangulat, és szerintem így a jelenlét így nagyon-nagyon aláhúzódik ebben a térben.